Lakatos Marianna, okosodó sorozat. A hét napjai. Lusta gyerek naplója. Kicsit szétszórt vagyok hétfőn, meg is botlok minden lépcsőn. Iskolából kések kedden, mert felkelést sosincs kedvem. Szerdán egyre ásítozom, húha ágyra áhítozom. Csütörtökre erőm teljes, mégsem vagyok ettől lelkes. Péntekre már elfáradok, iskolában ne várjatok. Szombaton maradok ágyban, egész héten erre vártam. Vasárnap meg kipihenem, s kezdem előről a hetem. Virgonz gyerek naplója. Hétfőn soha meg nem állok, egész nap csak rohangálok. Nem sétálok sosem kedden, szögdécselni van csak kedden. Szerdánként is szaladgálok, ezért soha meg nem fázok. Csütörtökön lótok, futok, mindenhová gyorsan jutok. Sürgős dolgom van pénteken, loholni vagyok kénytelen. Szombaton is szálguldozom, én a napot sosem lopom. Vasárnap a lábam szedem, s újra kezdődhet a hetem.